nagyon sokszor átejtenek minket, és be is dőlünk ennek az átejtésnek. Azt mondják, hogy boldog leszel, ha sokat tanulsz. Boldog leszel, hogyha gyarapodik a szellemi kincsestárad. Ha ismereteket halmozol, művelt leszel, több diplomát, több nyelvvizsgát, lesz és így tovább. Becsapnak minket akkor, hogy boldogok leszünk, hogyha gazdagok leszünk. Itt nem az a becsapás, hogy azt mondják, akkor leszek boldog, hanem az, hogy ha nincs nagy tudásom, vagy nem vagyok eléggé jó anyagilag, akkor meg boldogtalan leszek. Itt van a becsapás. Ugyanis mindannyian nagyon-nagyon jól tudjuk, hogy lehetek nagyon boldog okosan, nagy műveltséggel, lehetek nagyon boldog gazdagon, és azt is tudjuk, hogy lehetek nagyon boldogtalan gazdagon, és lehetek nagyon boldogtalan nagy műveltséggel, és azt is tudjuk, hogy lehetek nagyon boldog szegényen, és lehetek nagyon boldog analfabétaként, és lehetek nagyon boldogtalan szegényen, és lehetek nagyon boldogtalan analfabétaként. Mit jelent ez? Hogy sem az anyagi helyzetem, sem az ismeret, bennem felgyülemet ismeret halmazott, sem boldogá, sem boldogtalanná nem tesznek. Valahol másut kell keresnem. Valahol másut. Mert hazugság az, hogy aki gazdag nem lehet boldog, és hazugság az, hogyha valaki művel nem lehet boldog, dehogy nem lehet, nagyon-nagyon boldog. Csak a boldogságot illetően tökéletesen közömbös, hogy gazdag vagyok, vagy szegény, nagy a tudásom, vagy sem. A boldogság valahol egészen máshogy gyökerezik, és ezt tudjuk is. Akkor azt is szokták mondani, hogy ha kitűzök egy célt, fölmérem az a vezető utat, számolok a hozzávezető út nehézségeivel, és akkor elérem a célt, boldog leszek. Nem. Nagyon nagy örömem lesz, nagyon jó lesz, de boldog attól nem leszek. Ha azt tűzöm ki célul, hogy boldog legyek, akkor megrendítő módon minden általam ismert és nekem elmondott utat, hogy hogy lehetek boldog, megjárok, és elérek mindent, amit kitűztem, csak éppen a boldogságot nem. Hát hogy van ez? Hogy van ez? Miért van az, hogy sokszor a boldogság teljesen váratlanul elérkezik hozzánk, nem kerestük, máskor meg hajkurászok és nem találjuk. És próbálom megismételni azt az élethelyzetet, amiben elért a boldogság, és nem jön el.